Yeah.
tiszteletel és szeretettel köszöntünk mi is mindenkit. Nagyon örülünk és nagyon megtisztelő, hogy itt Tungváron mutathatjuk be először ezt a koncertet, aminek hát úgy tudom tiszta szívemből megfogalmazni, hogy ez az elmúlt 15 év hát a gyökereinknek a felkutatásával telt. Még fiatal zenekar voltunk, ugye a nagy magyarországi zenéiket, táncokat akartuk megtanulni, és akkor egy nagyon kedves barátunk, a Kovács Norbert Cibi helyezte a szívünkre, hogy az az igazi, amikor a sajátunkat muzsikáljuk és énekeljük, ami nekünk természetes volt, hisz a két hát szívemnek nagyon kedves ember, nagyapának a testvérei, sajnos most nem lehet itt velünk, egészségügyi okok miatt, Kokas József és Kokas László énekelt a zenekarral, úgyhogy elsőnek nagypaládi táncokat és juhásznótákat hallhattak. Nemrégiben sikerült felkutatnunk nagypaládi viseletét régi fotókról. Ezt hát láthatták Krisztinán a táncosunkon is, meg jó magam is ezt viselem. Következőben pedig szeretnénk ide Ungvárhoz egy kicsit közelebb jönni, és egy nagyon régi Lincsér Oszkár gyűjtésből énekelni és zenélni önöknek. Hát ez a mi kis tanítványaink kedvencei. Úgyhogy fogadják sok szeretettel nagy dobronyi gyermekjátékokat. Jártam az erdő alján, jártam másod magammal, szeretem kívik lányokat, a legszebb így lányokat, gyöngyöt a szónyára, az ötkoszorult a jányára, vesződ a falára, hogy senki se lássa. Gyöngyöt a szónyára, vesződ a falára, hogy senki se lássa. Tűzíves meg a szabotló, kiben húsajt erre, ármit vitt el az a földet, kiben kendett erre. Nem kell nekünk az őszín, csak a pozdonyája, tüzet rakunk belőle, ott megbűvőzünk nála. Majd ingyel, zöld a menteselje, míg azt mondja az a nem szeret engem. Áros szívéről a bor csak fogát vicsolgatja, elvesztette zsökkentőig a pistára bontva. Szegény pista szavakhoz volt, hogy ő nem is látta, egy utcó bor csak neki ugrott, meg a gyakúgy állta. Majd mindjárt zöld a menteselje, míg azt mondja az a legjobb, hogy nem szeret. Pizza!
hiszen az egyetlen egy falu Kárpátalján, ahol eredetiben megmaradt a viselet, és ezt főként Orosz Ildikó elnök asszonynak köszönhetünk, mert az ő és a főiskola tulajdonában van egy igazi dobronyi kis kabát és viselet. Úgyhogy ennek alapján édesanyám Barta Krisztinának, meg a régi fotók alapján, és ugye hát vannak a dobronyi asszonyok, akik máig is viselik szerencsére ezt a szép viseletet. Most pedig egy nagyon nagy ugrással ugranánk Szőlős Gyulára. Jöjjön ide közelebb. Ott is hölgyen ismerkedtünk meg a táncházak, muzsikálások alapján, akik azt mondják, hogy hát a kokas banda a mi bandánk, hát mi meg nagyon örülünk, hogy ők így gondolják. És ugye ott már Romániában a túloldalon, és ők egy kicsit elszigetelten, hála jó Istennek, élnek szerintem békességben, szolgálják a református egyházat, és ami nekem nagyon különleges volt az ők énekükben, hogy nagyon sok kalotaszegi vonatkozás van, aki egy kicsit ismeri a nagy Magyarországnak a népzenét, azt hallani fogja. Úgyhogy fogadjanak sok szeretettel tőlünk egy Szőlős Gyulai népdalcsokrot és egy kis polgári táncot. Yeah!
Köszönjük szépen! Bartai Kényi és Kocsis Lidiát hallották. Én Lidiát szoktam énekelni és táncba járni is. Sajnos Julia néninek lebetegedett a férje, és ezért tápolni kellett. Margit néni meg a gyászát tölti. Úgyhogy nagyon reméljük, hogy majd a következő koncertünkön ők is részt vehetnek. Most pedig következő műsorszámunkban egy kis hangszeres zenét szeretnénk önöknek bemutatni Kárpátaljáról. Tisza Ujlakon bizonyára sokan hallották, hogy élt egy Mózsa Gyula nevezetű híres cigány primás, aki ugye még Kiskeresztapáméknak is húzta muzsikát Nagypaládon is a juhászoknak, és tőle szeretnénk a gyűjtések alapján muzsikálni pár dalamot, fogadják sok szeretettel. Ablakomba besütött a holdvilág.
Felső Tiszavidék Visk lakodalmas hangulatát szeretnénk idehozni önöknek. Krisztina egy polgári viseletet fog viselni. Hát azt mondják, hogy nagyon sok helyen ezt táncolták Kárpátalján a lakodalmakba, úgyhogy reméljük, hogy sikerül ide idézni, úgyhogy jó szórakozást kívánunk a Viski Csárdáshoz.
Nagypalád cigányok táncát.
Úgyhogy legelsőként egy nagyon kedves éneket szeretnék elénekelni, amit az utolsó gyűjtésünkön Kálmán énekelt, az utolsó nagybaládi cigány primás. Fogadják sok szeretettel! Hallottátok már Paládó, köszönjük szépen!
voltak velünk. Інструментальну музику, вишківські весільні танці та великопалацькі чарташі. Ще раз хочемо привітати гурт з 15-літтям. Вітаємо вас, бажаємо ще багато успіхів у вашій творчості. А вам дякуємо за те, що залишалися з нами. Надіємося, ще зустрінемося цього року.